ugye a város környékén, és ezekbe mennek be az elkövetők. Alapvetően primitív elköltési módszereket alkalmazva berúgják, lefeszítik, szétszakítják, kerítést, ajtót, ablakot, amit lehet, bemennek és elvisznek mindent, amit találnak. Tajicskát, régi mosógépet, centrifugát, tehát bármit. Ez a másik volumen, és azt kell mondanom, hogy évről évre, hónapról hónapra látjuk, hogy jönnek föl az internet, illetve mobiltelefonia segítségével, vagy annak közreműködésével elkövetett bűncselekményi típusok, ezek jellemzően csalások. Ma reggel is 2 olyan bűncselekmény történt a területünkön, amelyet internetes úton követtek el, és más nem volt. Az egész kapitás esetén 2 internetes bűncselekmény, mind a 2 úfogáson valósult meg, fölteszik a motorkerékpárt, 600 000 forintért ad a motorkerékpár, és emberünk elutal 300 000 forintot ezért ártatlanba. A másik pedig ugyanez csak fa, ott pedig 90 000 forintos kár valósul meg, és az ma reggelre történik itt Kiskunhason. Szóval, hogy elképesztő az, hogy mennyire óvatlanok vagyunk az internet világában. Sokkal tudatosabban kellene kezelnünk a bankkártyáinkat, egyrészt, másrészt pedig jó eséllyel követnek el sérelmünket bűncselekményt, ha csak úgy megbízunk bárkiben vakon. És erre megint egy jó példát hoznék. Egy nemzetközi bűnöző csoportot sikerült elfognunk, és a bűncselekményt sort megszakítanunk itt Kiskunhason. Spanyolországra, Olaszországra, Németországra és Magyarországra és Romániára kiterjedően dolgozott egy romániai kötődésű csapat, akik autókat tettek fel az internetre, nemzetközi vagy az országban ismert autós oldalakra, és ezeket hirdették, nekik utaltak pénzt, ők pedig eltűntek utána. Csak itt a Halasi Kapitányság területén, Halasi Kapitányság területén az országban 18 bűncselekményt követtek ők el, és rendkívül magas kárértékekkel. Ez ember megvan most, de azt kell mondanom, hogy nem egy ember követel ilyet Európában. Nagyon sokan, és még mindig azt gondoljuk, hogy azt érezzük, hogy nem vagyunk ennek tudatában. Néhány eljárási adat a droghelyzettel kapcsolatban. Azt tudom mondani, hogy alapvetően az embereknél megtalált kábítószer mennyisége jellemzően csekély. És 32 esetben ilyen csekély mennyiségű kábítószert találtunk, fogyasztás céljából tartották ezeket a kábítószereket a polgároknál. Kábítószer kereskedelem miatt összesen 15 eljárást kezdeményeztünk és folytatunk, jelenleg is. És az új pszichoaktív anyagokkal történő visszaélések miatt pedig 4 esetben indult büntetőeljárás. Én nem tudom azt megmondani, hogy ez sok vagy kevés. De abban biztos vagyok, hogy ennél jóval magasabb látencia aránya. Tehát sokkal több drogot fogyasztó ember él Kiskunhason, vagy Kiskunhasi járásban. Abban nyugodtak, a tekintetben nyugodtak vagyunk, hogy mi minden egyes bejelentésre reagálunk. Nyilván minden egyes intézkedésnél értékeljük azt, hogy kivel szemben intézkedünk, és elvégezzük a ruházatvizsgálást, amennyiben az indokolt. Keressük, kutatjuk, szűrjük a drogfogyasztókat. Sok esetben egyébként azt kapjuk vissza az eljárásainkban kirendelt elsődleges szakértői vizsgálatot követően, hogy az adott szer nem minősül kábítószernek. Tehát nyilván ez már a tisztán megindult eljárásainkat jelenti, ezek a számok. Ettől jóval több esetben rendeltünk el nyomozást, amelyek tulajdonképpen megszüntetésre, felfüggesztésre kerültek. Bűncselekmények, és ilyenek miatt. Bűnügyi adatok. Én ezzel kapcsolatban azt szeretném önöknek elmondani, hogy a bűncselekmények összességét vizsgálva, a teljes bűnügyi számot vizsgálva nincs csökkenés. De ez azért csalós a szám, mert Kiskunhalasi rendőrkapitányság illetékességi területén az idei évben több száz határzárral szembeni bűncselekményt követtek el, vagy határzárral összefüggésben követtek el bűncselekményt, ez több százas nagyságrend. És nyilván ez abszolút befolyásolja a bűnügyi helyzetünket, de ha ezt leszámítjuk, majd lesznek el adatok is, ha leszámítjuk, akkor azt kell mondanom, hogy kifejezetten jelentős a bűncselekmények számának csökkenése a Halasi Kapitányság területén. Elég, ha azt mondom önöknek, hogy a tavalyi év első 10
bocsánat, azt elírtam, az ilyen 10 hónap és nem 9, az első 10 hónapjában 741 lopás valószínűleg a kapitányság területén, értékességi területén, az idei évben 474, azért ez egy értékeny csökkenés, azt gondolom. Nyilván hiszünk abban, hogy a legjobb megelőzés a rendőri jelenlét, és mindenképpen szerve van annak, hogy az ország valamennyi megyéből a kapitányság területén a határzáral összefüggésben működő rendőri erők itt mozognak a területen, és azt is komolyan gondoljuk, hogy a Részterületi Rendőrség helyi 25. osztályával folytatott rendkívüli együttműködésünknek köszönhetően egy markáns jelenlét van a városban. Tehát azt gondolom, hogy ez mindent elmond. Ez magáért beszél, hogy a rendőri jelenlét igenis összefüggésben van a bűnhézet alakulásával. El tudom azt önöknek mondani, hogy volt olyan hét Kiskunhason, hogy nem történt bűncselekmény az egész városban. Azért ez korábban nem volt így. Migrációról néhány gondolat. A határzár tiltókatlépése miatt 476 büntetőeljárást folytattunk. Óriási munka volt. A kapitányság teljes személyállománya megfeszítve dolgozott, hogy ezt meg tudjuk oldani. Az első 3 hónapban ért ez a feladat, és óriási munka volt. Utána tulajdonképpen azt mondhatom, hogy visszaesett. Jelenlás szerint jellemzően a határzár megrondálása miatt folytatnak eljárások a kapitányságon, de ezt önök is látják, hogy összehasonlítva ezt a két számot, ez egy kifejezetten markáns volumen, és nyilván az első bűncselekmény típus miatt volt nagyobb munka. De ebben bízunk abban, hogy ha a határzár hogyha a határzárral kapcsolatban nem lesz szükség ilyen szintű kriminalizálásra, akkor talán a mi adataink már látszólagosan is csökkenni fognak. Még inkább csökkenni fognak. Azt jól érzékeltük, hogy a közösség alapvetően fél a migrációtól, a hallasi közösség fél a migrációtól. Azt gondoljuk, hogy ez teljesen természetes is. Azon dolgozunk, hogy olyan közterületi jelenlét legyen kint a városban, olyan együttműködő közterületi jelenlét, ami alkalmas arra, hogy helyreállítja, vagy valamelyest kompenzálja a közösségben megjelenő félelmeket. Ez a biztonsági deficit, ez természetes dolog, de úgy hiszem, hogy jól reagált a város és a rendőrkapitányság a nyílt tábor működésére is. Kifejezetten törekedtünk arra, hogy egy markáns rendőri erő legyen a városban, és a mai napig nem tudunk olyan bűncselekményről, vagy olyan közösség ingerszintjét elérő eseményről, amely történt volna a városban migránsokhoz köthető módon. És azt gondoljuk, hogy ez egy jó eredmény. Nyilván nagyon fontos a média felelőssége, és úgy hiszem, hogy ezzel is jól állunk Kiskunhason. Egy alapvetően tárgyilagos, higgadt párbeszédet tudunk folytatni ebben a kérdésben. Én jelenleg azt gondolom, hogy a migrációval összefüggésben itt Kiskunhason rendben vagyunk. A közterületek biztonságáról néhány gondolat. Szankciót nem tekintjük eredménynek, az egy eszköz a kezünkben, és nem is szeretek beszélni bírságösszegekről, mert ez egy velejárója rendőri munkának, alapvetően nem ez a célunk, hogy bírságoljuk. Fókuszpontban mik voltak? Jól látjuk, és a lakosság is érzi, vannak a városban ilyen problémásabb szórakozóhelyek. Rendszeres rendőri ellenőrzések útján törekszünk arra, hogy ezek működését normális mederbe tereljük, vagy abban tartsuk. Úgy hiszem, hogy e tekintetben vannak sikereink, de azt is tudom, hogy vannak még e tekintetben megoldandó problémák. Ilyen a lakosság körében elterjedt vagy megjelent gyakori névnapozások, szülőnapozásokhoz kötődő hanghatásoknak a kezelése. Ez egy permanens folyamat. Együtt gondolkodunk ebben a várossal, de ez a folyamat még nem ért véget, úgy gondolom.